következő 40 percben Kiss Ágnes Finomhangolás című könyvéről fogunk beszélni, aminek a címe az alcímmel egyet, Finomhangolás, koordináció és kontroll a szovjet típusú cenzúrarendszerekben, romániai példák 1949-1989. Erről a kötetről Szabó Gyulával, a kiadó vezetőjével, és Kiss Ágnessel, a szerzővel fogok beszélni. Azért ülünk más színű fotelekben, mert más a szerepünk, tehát nekem egy ilyen mediátor szerepem van ebben a dologban, hisz van egy szerző, aki egy olyan világról írt, ahol nem pusztán résztvevő megfigyelő volt Szabó Gyula, hanem ezeknek a gyakorlatoknak, amikről Kiss Ági ír, a mindennapos résztvevője. Ugye ez a hosszú könyvcímet, amikor tőlem megkérdezték, hogy na de miről szól ez a könyv, akkor ugye azt is mondhattam volna, hogy a cenzúráról, de valójában nem ezt mondtam, hanem azt sütöttem ki magamban, amivel talán a szerző is egyetért, hogy gyakorlatilag ez a könyv a nyilvánosság és a kulturális élet ellenőrzésének minőségbiztosításáról szól. Arról a rendszerről, ahogy folyamatosan ellenőrizik ezt a rendszert, és az ellenőrzőknek a működését vizsgálják, és állandóan újra és újra tervezik. Nem tudom, ezzel egyetértesz ebben a dologban. És azt hiszem, a könyvnek két újdonsága van, legalábbis a számomra, hogy míg a cenzúrával foglalkozó munkák nagy része kívülről, felülről vizsgálja ezeket a mechanizmusokat, addig Kiss Ágnes belülről, alulról, a színfalak mögül. Tehát én ezt úgy szoktam megfogalmazni, hogy amikor feltárunk egy ilyen munkát, akkor azért azt úgy kell elképzelni, hogy valahol a színfalak mögött állunk, a színpadon látunk valamit homályosan, valamit élesebben, látjuk, hogy ott van egy közönség, de ott nem látjuk az arcokat, és körülbelül ennyit tudunk. Ugye most nekünk az a szerencsénk, hogy ott van egy korabeli szereplő, akivel lehet szembesíteni ezeket a dolgokat, és én mindig ettől félek, hogyha én a 30-as évekről írok nagyívű dolgokat, és akkor valaki megjelenik majd a 30-as évekből, és azt mondja nekem, hogy ó, kedves barátom, ez sokkal egyszerűbb volt, nem így történt, úgy történt. A másik, ami még fontosabbnak tartok, mint újdonság a kötet megközelítésével kapcsolatban, hogy az eddigi cenzúrával, könyvkiadással, kulturális ellenőrzéssel kapcsolódó munkák egy-két kivételtől eltekintve, azok vagy ilyen leíró, leleplező munkák voltak, vagy valamilyen morális, emlékezetpolitikai megfontolásból indultak. Ehhez képest ez a munka, ez egy tudományos munka, ami a szervezet és az intézmény szociológiából indul ki, és egy egész fejezet foglalkozik azzal, hogy hogyan is lehet ezeket a nem bizonyos helyzeteket, ezeket az esetlegességeket egy ilyen folyamatos monitorizálásra beállított rendszerben megragadni. Röviden arról, hogy néz ki a kötet, lényegében 5 nagy fejezet van, a 6. összefoglalás, ez tényleg egy nagyon rövid dolog. A kötetnek az 1/3 lényegében elmélet, de nagyon fontos ettől függetlenül. Az első fejezet az egy kelet-európai áttekintés, utána jön egy fogalmi tisztázás, amit én kulcs dolognak tartok, a kontingencia tisztázását és miben létének az értelmezését. Van egy harmadik fejezet, ami módszertannal foglalkozik, egy következő fejezet az a működők és a működtetőknek a leírása. Na most hát ez az a rész, ahol azért megismerhetjük a romániai cenzúra viszonyokat, az intézményeket, a mechanizmusokat, és következik az 5. és nagyon fontos fejezet, ez az informális kapcsolatok és gyakorlatok világa. Az, hogy az előtte leírt, történészi pontossággal leírt intézményrendszer és mechanizmus valójában a formális struktúrákon kívül hogyan válik igazából hatékonnyá az informalitáson keresztül, aminek ugye a szereplője maga a cenzor, a cenzort képző emberek, az instruktorok,
és mások ott fölötte, illetve hát ott vannak a szerkesztőségek, és annál is inkább, mert hogy 1977-től kezdve ezek a cenzorok, hogy úgy mondjam, magukévá teszik a szerkesztőségek ezt a cenzori szerepet, és ez még inkább az informalitás felé viszi a dolgot. Tehát én a kötetbe két kulcsfogalmat emelnék ki, az egyik a kontingencia fogalmát, amit magyarul úgy lehetne mondani, hogy egyfajta esetlegesség, bizonytalanság, a nem a szükségszerű eseményeknek a bekövetkezte, és azt gondolom, hogy ez a fajta homályosság az egész államszocialista rendszer működésében, normáinak a megragadásában messze túlmutat a cenzurán, és szintén túlmutat a másik fogalom is, az informalitás ebben a vonatkozásban, hisz az informalitás azt jelenti, hogy valamiféle személyes viszonyulás ezekhez a kérdésekhez. És akkor itt egyből bele is vágok a dologba, hogy nekem, mint olvasónak azért volt egy olyan érzésem, hogy nagyon sok mindenről, amit eddig a cenzuráról gondoltunk, vagy feltételeztünk, igazából nincs szó a könyvben, tehát nincs szó a könyvben a meg nem írt művekről, nincs szó, és ezt tisztázza is a szerző, nincs szó a fiókba zárt művekről, nincs szó igazából a átírt munkákról, hanem egy dologra koncentrál rendkívül intenzíven. Ez gyakorlatilag azt mondhatnám, hogy a pozitív kapcsolatok, amik most az pozitívat idézőjelbe teszem, itt ez végül is a hatékonyságról van szó, a cenzúra hatékonyságáról. Jól gondolom? És miért pont erre koncentráltál? Igen, a jó személyes viszonyokra koncentráltam. Azért, mert az eredményesség szempontjából ez az érdekesebb. A negatív kapcsolatokról, a rossz személyes viszonyokról azért elég sokat olvastunk. Tulajdonképpen ez a meghatározó eleme az eddigi narratívának a cenzúráról. Ugye voltak ezek a gonosz emberek, a cenzorok, akik gyötörték az alkotót, és köztük állandó harcok, viaskodások zajlottak, és akkor ennek tudjuk, hogy mi a kimenete. Hogy vágnak, ellehetetlenítik a publikálást. Én sokkal érdekesebbnek tartottam a pozitív kapcsolatokat. És ez az egyik érdekes hozadéka is a kutatásomnak, hogy tulajdonképpen a pozitív kapcsolatok is a cenzúra erősítéséhez járultak hozzá. Azt hinnénk, hogy szisztematikusan a cenzúra kereteinek a tágítására használták fel ezeket a kapcsolatokat, mondjuk, hogyha egy szerkesztőnek voltak jó kapcsolatai a megfelelő intézmények, ellenőrző intézmények irányába. Szóval, hogy megpróbálták a publikálási lehetőségeket tágítani, de tulajdonképpen nagyon gyakran olyan gyakorlatokat szültek ezek a kapcsolatok, ami pontosan a cenzúra határainak a leszögezéséhez, megerősítéséhez járult hozzá. Azt tudjuk, hogy 1977 előtt a 286 ilyen cenzúrával foglalkoztatott közül mennyi lehetett a magyar, akik magyar ügyekkel foglalkoztak? Vagy? Egészen pontosan lehet tudni, most én nem tudom előkapni a számokat. 66-ban volt egy nagy átstruktúrálás, akkor rengeteg kimutatást készítettek az alkalmazottaikról. Én úgy emlékszem, hogy az 50-es évek vége fele
fele-fele volt az arány, ami azt jelenti, hogy vastagon felül voltak reprezentálva a magyar cenzorok. Minden megyében, ahol volt magyar kiadvány, vagy magyar intézmény, kulturális intézmény, ott kellett legyen a magyar nyelvet beszélő cenzor is. Általában a magyar, a német, a zsidó és egyéb kategóriákat rögzítették a belső statisztikákban, és igen, sokan voltak. Aztán természetesen a vámhoz például szükség volt egyéb nyelvek ismeretére is. Ott azért az import-exportnál angol, német, németet már mondtam, de francia, olasz és rengeteg egzotikus nyelv is szerepelt. Azt szeretném még hozzátenni, mert azért nagyon jó a kérdés, mert amennyire én emlékszem, a két világháború között, tehát a 30-as, 20-as években a cenzúrát után mindig román név következett. Tehát 20-as években, 30-as években ugyanilyen erős, hanem kíméletlenebb cenzúra működött, de azt mind a románok gyakorolták. Számomra meglepő, az én körömben, már az én időmben, 70-es, 80-as évekről beszélek, magyar cenzorok voltak, még akkor is, ha mondjuk román név volt, az egy vegyes házasságnak lehetett, gondolom én, tehát anyanyelvi szinten beszélhette az illető a magyar nyelvet. Ez egy érdekes dolog, most nyilván erről nem szól a könyv, mert nem ez a tárgya, de úgy ezen elgondolkozni, hogy létezhetett egy ilyen tapasztalat, hogy csak a románokba bízik meg a román hatalom, katonai cenzúra, és akkor csak románokkal igaz, akkor még nagyon sok román jól beszélt magyarul, de jól beszélhetett, de nem biztos, hogy kulturálisan is ott volt, megfelelt. Az intézmény szempontjából ez a Nincsen rózsa tejus nélkül című híres baki mutatja, bár nem járt a kezemben az újság, lehet, hogy csak anekdóta, de mindenképpen jelzi. Amit én láttam a 60-as, 70-es években, azok már mind igen jól tájékozott cenzorok voltak már magyar kultúrában, nem csak nyelvben. Mert azért ott nyilvánvalóan ez az előbb már elhangzott, hogy azért mást is kellett tudni, nem csak a nyelvet érteni, és hát bizony elég kifinomult emberek voltak, arról nem is beszélve, hogy ugye olyan emberek voltak közöttük, akik egyetemi tanárok voltak, itt Kolozsváron jó néhány ember asztalán láttam a kefele vonatokat, akik bizony egyetemi tanárként, korunk főszerkesztőként végezték. Tehát ez egy kérdésem is volna majd esetleg, lehet, hogy ezt megelőlegezem, hogy hogyan válogatták ki ezeket az embereket, ezek főállásban, még a sajtófőigazgatóság idejéről beszélek, nem lehettek. Ezek a megyei pártbizottságnak voltak bedolgozó munkatársai, vagy kik lehettek, akik bizony nagyon fontos kérdésekben volt döntő szavuk. Hát kértek javaslatokat, a sajtófőigazgatóság helyi szinten megtárgyalták a párttal, de nagyon gyakori volt az, hogy már az egyetemről ugye a repartizálás rendszere működött, és akkor mondták, hogy nekünk szükségünk van ennyi angolul beszélő személyre, szükségünk van egy közgazdásra, szükségünk van, és akkor oda... A sajtófőigazgatóságnak léteztek megyei alszervezetei, mint a minden intézménynek? Igen. Én megyei pártbizottságnál találkoztam benne. Megbízottaknak hívták, helyi kollektívákban dolgoztak. És volt egy chef de kollektíva, aki tartotta Bukaresttel a kapcsolatot. Igen, megyei szinten dolgoztak. Tehát itt a Ági könyvében az egyik nagy novum, hogy épp azt nézi meg, hogy a központ és a megyei munkacsoportok között hogyan is ment az információ áramlás, tehát hogy van egy tipológiája e tekintetben, hogy vannak az írott források, vannak az instruktorok, vannak a mentorok, akik beavatják ezt a dolgot. De itt most a cenzorokkal kapcsán tennék föl egy közös kérdést. Szabó Gyulától azt kérdezném, hogy mint gyakorló kiadói szerkesztő számára ki volt a jó cenzor? És Ágitól pedig azt kérdezném, hogy a központ, a pártvezetés, tehát legyen ez ugye a szocialista művelődés tanácsa, vagy később a pártvezetés, ki volt a jó cenzor? Tehát föntről ki volt a jó cenzor, és a kiadó szemébe. Gyula? Egy esetet tudok mondani, egy Fülesi Viktor nevezetű azelőtt cenzuránál dolgozó emberrel találkoztam én 82-ben talán,
aki az Erdélyi Iremművészet című kéziratunkon dolgoztunk együtt, szabad ezt így mondani. A lényeg az, hogy az ő húzásai, vagy hogy is mondjam, észrevételei arra vonatkoztak, hogy hogyan lehet megjelentetni a könyvet az ő általa ismert előírások figyelembevételével. Az akkor úgy nézett ki, hogy elvágni minden magyarországi vonatkozást. Tehát Erdély nem volt Magyarország része, tehát ez a román doktrinának megfelelt, de azon kívül nem szólt bele, vagy nem avatkozott bele olyan részebe, hogy melyik király mit csinált, vagy melyik fejedelem, hogy volt, mint volt minden. Tehát ilyen értelemben menthető lett volna a kézirat. Az én szememben itt kezdődik a jó cenzor, aki a megfelelő elvárásokhoz igazodva, de a könyv megjelentetésén fáradozik. Vagy annak a körülményeit akarja biztosítani. A rossz cenzor, hát azt nem kell mondanom, hogy az nagyon könnyen lemondó dolgokról, vagy olyan beavatkozásokat kért, ami azért már sok volt, vagy hogy is mondjam, már nagyon nagy. Nem is került ez a könyv nyomdába, 96-ban jelent meg, tehát végül is jött utána egy okosabb, egy immár alkalmasabb cenzor, aki elvágta az útját. Nem vigasztalta az, vagy nem volt elég változás az, amit mi elvégeztünk. És mennyire volt az elterjedt, hogy már a kézirat beadása előtt tanácsot kérni a cenzortól, vagy informálisan megkeresni őt, hogy mit lehetne ezzel kezdeni? Én ilyet nem tudok neked mondani, nem tapasztalatom nincs, de nagyon valószerűen hangzik, ami az Ágnes könyvében ilyen vonatkozásban előfordult. Tehát, mert azért söröztünk is együtt, tehát nem én a cenzorra, de szerzők voltak jó viszonyban. Azt viszont tudom, hogy kaptam vissza egy szerző könyvét úgy, hogy nem a szerkesztőségi úton jött, hogy a kolozsvári szerkesztőségből megkaptam Bukarestbe, és én, mint főszerkesztő átvittem a cenzornak, hanem a szerkesztőtől a szerzőhöz került, a szerzőtől a cenzornak, és a cenzor átadta nekem a könyvet, hogy ez így van, rendben van, ezzel egy veszőt sem szabad változtatni, mehet. És olyan volt, hogy a cenzor véleményével szemben Domokos Géza vagy valaki eljárt. Volt. És ez hogy működött? Úgy működött, hogy a főszerkesztő, a megbízott főszerkesztő ment át a cenzorhoz, cenzor közölte vele az észrevételeit, ilyen-olyan, amolyan. És akkor én visszamentem, Gézának referáltam, Géza szándékosan, tehát nem véletlenül nem ment ő a cenzorhoz. Ő éreztetni akarta, és éreztette is, hogy ő azért egy más színvonalon van. A főszerkesztővel rendezzék, amit kell, de ő aztán, és elment a tanács elnökéhez. Nem voltak ezek nagy sikerek, de ezt a lehetőséget mindenképpen fenntartottuk magunknak. Jó, értem. Jó, és Ági, te a jó cenzor. Ki a jó cenzora? Tulajdonképpen nem különbözött nagyban a jó cenzorról az elképzelés, és Fülesi Viktor is egy példa, hogy őt jó cenzornak tartották a szerkesztőségek, és ő végig ott dolgozott a sajtófőigazgatóságnál, és aztán pedig És fentről is jónak tartották. Őt fentről is jónak tartották. Ahogy mondta Szabó Gyula, úgy láttam, az volt az általános vélemény, hogy ugye a szerkesztő, most visszatérek az ő szempontjukhoz, hogy nem szemellenzős pártkatona, de mégis megfontoltan végzi a munkáját, nem töröl többet a kelletnél, de azt, amit kell, az kitörli. Ez volt a szerkesztőségek szempontjából a jó. Most azért úgy gondolta ezt a párt is, hogy nem kell hergelni a szerkesztőségeket. Azt akarták, hogy a cenzúra és a szerkesztőségek együttműködjenek, hogy béke legyen, nyugalom, és amiben látok különbséget az, hogy a szerkesztőségek elvárták, hogy a cenzor érveljen. Megmagyarázza, hogy miért vág ki ezt vagy azt, miért elkerülhetetlen belenyúlni a szövegbe. Ezt a fentről nem szerették. Volt olyan cenzor, aki hencegett, én ilyen megróvásokat láttam, hogy hencegett azzal, hogy ő államtitkoknak a birtokában van, vagy
ezt nem volt szabad. Azt mondták, hogy a titkos információkat, a szolgálati titkokat nem szabad megosztani a szerkesztőségekkel. A szerkesztőség szempontjából viszont a jó cenzor érvelt, magyarázott, és ilyen bizalmas információkat szivárogtatott és ki. lehetővé tette, hogy a mondat átfogalmazásával azt a bizonyos nem kívánt szót, vagy valami ilyesmit, miközben a tartalom megmaradjon. Igen. Igen, én ezt látom a lényeges különbségnek. Egyébként fentről is úgy látták, hogy legyen csak béke és barátság és tárgyalás. Tehát egy ilyen stabilizálja magát a rendszert. Igen. Ezzel az informalitással. Itt a magyar ilyen cenzurális viszonyok mennyiben lehettek mások, mint a román. Tehát itt az informalitás tekintetében azért a számosságot is figyelembe kellene venni. Mire gondolok, hogy hát a kisebbségi társadalomban minden personalizálódik, és 2 perc alatt kiderül, hogy egy magyar cenzornak hány évfolyamtársa, kapcsolata, stb. Van. Tehát ugye a klasszikus példa Kopándi Sándor esete, akinek a felesége Nagy Gézának a lánya volt, és hát Nagy Géza azért a kolozsvári értelmiségi körökben egy mértékadó vonatkoztatási pontnak számított. Hogy akkor ezek hogy más volt a románok esetében, vagy ezt mennyire lehet Én tudni? nem tapasztaltam azt, hogy más lett volna. Aha. Igen, többen vannak, de ott is mindenkinek megvoltak a kapcsolatai, az ismerettségei, a szálai, amin elindult. De lehet, hogy már a rekrutációban te úgy írod ezt, hogy klános rekrutáció, tehát hogy már a rekrutációban is számított az, hogy mennyire van bekötve bizonyos ember, nem? Ezekbe a szerkesztőségekbe, vagy hogy tud velük tárgyalni? De, igen. Lényeges mozzanat az, hogy ilyen formán egy térfélre kerül a cenzor és a szerkesztőség, a kiadó. Mert mind a kettő, illetőleg a jó cenzor, mondom én, célja az, hogy megjelenjen a munka. Én nem voltam abban a helyzetben, mint Szilágyi Sándor a hivatkozott interjúban, hogy a kivágott passzusok, a kivágott ívek nem számítottak bele a normájába, tehát a fizetését kockáztatta. Nekem viszont fontos szempontom volt, hogy a könyv megjelenjen. Tehát a kompromisszumokkal nevezzük, aminek akarjuk, de legyen, mert még mindig az üzenet, tehát még a vállalható kompromisszum című dolog. Tehát ilyen értelemben, és nyilván ez most nagyon fontos, hogy Ágnes mondja, ez a hatalomnak is célja lehetett, mert akkor nyilván kevesebb dizidencia keletkezett, vagy ilyesmi. Igen, hát valamennyien szem vagyunk, a lánc van ebben a dologban, igen. Mert hogy azáltal, hogy megjelent a kötet, kompromisszumokkal azzal is erősítve volt, és a hatalom tudta érvényesíteni ezeket a szempontjait. Itt igen? Most eszembe jutott még egy dolog azért, hogy hogyan is alakulhattak ki ezek a kapcsolatok, hogy Kerekes Györggyel, a Dacia kiadó magyar osztályának a vezetőjével beszélgetve jöttem rá arra, hogy mennyivel hátrányosabb volt egy román kiadó magyar szerkesztőségének lenni, például egy Kriterionhoz képest, mert a Kriterion vezetőséget direkt tárgyalhatott ezekkel a központi szervekkel és beosztottakkal, míg Kerekes György sokkal ritkábban találkozott velük, és itt a kiadónak a román igazgatója tartotta a kapcsolatot, és tartotta a hátát vagy sem a magyar munkákért, Kerekes György szerint nem tartotta. Szóval azért... Ez egy nagyon fontos dolog. Hogyha létezett formális kapcsolat, az megágyazott és lehetőségeket adott az informalitásra is. Hogyha nem volt formális, nehezebb volt kiépíteni őket. A megyei cenzurák sokkal kegyetlenebbek voltak, vagy cenzorok, amennyire én tudom, mert ők elszámoltak a fentiekkel, tehát mutathattak rájuk, vagy valahogy ködösíthették. De a Kriterionok óriási előnye volt minden ellenkező híreszteli dacára a bukarestisége, főleg azért, mert Domokos Géza nagyszerű vitatkozó ember volt, jó kapcsolatai voltak, tehát nagyon sok esetben az ő személyes kapcsolatai oldottak meg olyasmit, amit nyilvánvalóan, hogy a megyei esetben Kerekes Györgyik messze nem. Hát ugye Kerekes György világosan elmondta, hogy mi heten voltunk a vezető tanácsban, állati demokratikusan 6-1 arányban lemaradtam. Pont. Ez volt a demokrácia.
Biztos, hogy ebben a kép színesebb, de hát mégis a könyv azért nagyon jól jelzi ezeket a dolgokat, hogy de mennyire számítottak. Itt nyilván ő a cenzúráról beszél, aztán azon kívül még létezik az a fajta, én inkább opportunizmusnak nevezném. Ő sok esetben öncenzúra szót használja, amire egyébként az előbb is utaltál, hogy meg nem írt könyvek, fiók, ez nem cenzúra. A cenzúra az, amikor megállítok valamit. Tessék, nem kell ezzel magad azt, amit nem írtam meg, azt nem kenhetem rá. Ez most az utólagos okosokra célzol, persze is igazad van, de ez már nem az. Mert a cenzúra végül is a társadalom megzabolázásának, a te szabad, egy eszköze volt, tehát az volt még elég sok, miközben a cenzúra maga is egy ilyen, azon kívül, hogy dolgokat megállított, dolgokat kordában tartott, vagy minek nevezzük, fenyegetés is volt. Tehát tessék csak odafigyelni, mert ez lehet belőle című dolog, ami nyilván kihatott nem csak az irodalom, nem csak a könyv, nem csak a sajtóban, hanem a társadalom többi. Hát egyfajta monitorizálás ebben a dologban. Itt egy fél szóval említetted ezt, hogy megrovás. Tehát, hogy milyen a cenzorok kaptak-e fegyelmit, vagy hogy nézett ki az ő formális büntetésük ebben a vonatkozásban, hogy hibát követtek el? Hát lehettek szimbolikusak és anyagiak a jutalmak is, és a büntetések is. Levonhatták a fizetésüket, alacsonyabb kategóriába sorolhatták őket. De milyen típusú hibákat követhettek el, amiért ez jár? Na hát ez az, hogy valójában nem voltak összhangban ezek a büntetések, mint szervezeti eszközök a cenzori feladatnak a nagy kihívásaival, mert nem óriási nagy politikai hibákat büntettek, hanem ilyen nyomdahibák, mikor elmarad egy a kapitalista elől. Vagy ezt azért úgy mondták, mesélje el a Romulus Zárja, jól mondom a nevét, az Ademéria történetét, mert ott egy cenzort, mint szerzőt csap le a hatalom. Azt a történet egy nagyon tanulságos, én nem tudtam ennyire, igen, ahogy most itt a könyvben benne van. A szerző instruktor volt a Szocialista Művelődési és Nevelési Tanácsnál, és mégis hosszú ideig hevert az kiadók asztalán, szerkesztők asztalán, de kijön a könyv, és akkor bezúzzák, bevonják a piacról, és ugye ezt egy olyan példaként említettem, amikor a cenzor maga valamiért nagyon mellélő, de még a büntetések, hát akkor azt hiszem, hogy őt valami más munkakörbe sorolták ott Bukarestben. Miközben az érdekessége az, hogy tulajdonképpen csak megelőzte korát, már olyan értelemben, hogy a híres Lengranjean könyv után nem sokkal, de lényegében az azt követő nagy magyar ellenes és hisztéria egyik szervesen beilleszkedő tagkönyve volt ez, és őt valószínűleg más dolog is közrejátszhatott, azok az informális kapcsolatok ide-oda, az is lehet. De biztos vagyok benne, hogy nem teljesen maga feje után írta a könyvet, és nem teljesen a saját elgondolásából vágyott arra, hogy publikáltassék. Tehát ott valami más belső harc is lehetett, de most lehet, hogy az én feltételezésem. De visszatérve a cenzorok, volt sajtófőigazgatósági alkalmazottak, akikkel beszéltem, azt mondták, hogy őket hülyeségekért büntették. Szóval nem az, hogy nem kaptak el egy áthallásos versszakot, vagy ilyesmi, hanem nyomdai hibákért, korrektúra hibákért, többnyire ilyesmiért. Tehát amit formálisan meg lehetett... És igen, és olyasmikért, amiből a botrány lett általában a helyi párt berkekben. Abból lett nagy cirkusz. A kötetődön szerintem egy nagyon fontos dolog, ez a homályosság. Tehát az, hogy vannak leírt szabályok, van egy ilyen kis kötet, stb. És ehhez képest vannak tájékoztatók, informális beszélgetések, illetve ami nagyon izgat, és erre kevés példát hoztál, a jó gyakorlatoknak a közreadása. Tehát amikor a cenzorok megismerhetik mások gyakorlatait. Milyen
példák voltak ezek, amiket közöltek a többiekkel? Tehát ezek a jó gyakorlatok, amiket közreadtak. Ez az volt, hogy a cenzorok megírták a havonta benyújtandó jelentésüket, vagy évharmadonként, amiket küldtek a bukaresti instruktoroknak, mindent bele kellett foglalniuk. Ahány beavatkozás volt, ez a jelentésben meg felment Bukarestbe. Most az instruktorok kiválogatták ezekből a legjobb, az általuk a legügyesebben megoldott, vagy a legaktuálisabb ügyeket, és akkor ezeket így példaként kiemelték, letisztázták, és körbeküldték országszinten a többi cenzornak. De ez bármi lehetett, egy vers, egy téves híradás, mert hogy azt hiszem valami ilyesmi példát említek meg a könyvben, hogy a hold kutatások kapcsán csak az amerikai kutatási eredményekről számol be a cikk, és nincsenek benne a szovjet kutatási eredmények. És akkor ezt észreveszi egy cenzor, és akkor ezt továbbítják a többinek is, hogy így kell ezt csinálni. Igen, de hát ez közben norma közvetítés, nem? Tehát, hogy gyakorlatilag te azt mondod, hogy ebben a rendszerben ezekkel a példákkal is próbálnak iránymutatást adni, tehát nem egy szoros, vagy egy ilyen lebetonzott dolog, hanem, és ezt gondolom, hogy változhat is, tehát ahogy változnak a vonalak, így tudhatják meg ezen az úton, módon, hogy hogyan változik ez a dolog. De például ilyen nagyobb dolgok, hogy Kós Károlyt nem szabad emlegetni, vagy a Magyarországról ezt szabad emlegetni, azt nem szabad, ezek is ilyen úton jöttek, vagy értekezleten, hogyan jelentek meg ezek a normák? Voltak a nagyon konkrét információkat, ezeket ilyen direktívák, utasítások formájába közölték a helyi cenzúrahivatalokkal. Ide gyűjtötték össze a úgymond államtitkokat, és szóval ez egyik kategória az államtitkok, a többi pedig az a politikai és ideológiai megfontolások kategóriájába eső dolgok. Egy szerzőnek a neve, vagy egy emigrált szerzőnek a neve ilyen vagy olyan okokból nem jelenhetett többet meg. Ezekre ilyen listaszerűségek. Ezeket megküldték a helyi cenzúrahivataloknak, és ezek mellett az ilyen tágabb, megfoghatatlanabb, a politikai és ideológiai vétséges, az összes izmus, ami obskurantizmus és miszticizmus és hermeticizmus, ezek a rettenetesen gonosz izmusok, amelyek közös fronton támadták a szocialista rendszert. Na, ezekre a példákat ezekből a jó beavatkozásokból szemezgették és küldték el, hogy na fiúk, ehhez tartsátok magatokat. Kb. Ez az irányvonal. Yeah. Na most én azt hiszem, hogy ez a bizonyos balladai homály, nevezzük bárminek, ez azért maga a rendszernek egy meghatározó eleme volt, mert minél bizonytalanabb a cenzor, annál jobb. Nyilván ugyanez vonatkozik a szerkesztőre is. Én azért azt szeretném megkérdezni, hogy látott-e olyan listákat a tiltott témákról? Azért kérdezem, mert én fiatal szerkesztő koromban kezembe nyomtak egy gépelt oldalt, volt rajta vagy 17-18, nem emlékszem már, az első az volt, hogy tilos írni a romániai kábítószercsempészetről. Na most innen tudtam meg, hogy Romániában létezik kábítószercsempészet, addig nem foglalkoztam vele, nem tudtam róla. Ezek szerint akkor ezek ilyen létezők, nyilván azonnal tehát vissza kellett adni, nem lehetett azt megtanulni, vagy ilyesmi. Nem is tanultam meg, mert elfelejtettem a többi fontos dolgot. A másik kérdésem pedig, Kós Károly egy nagyon jó példa. Mi úgy tudtuk, hogy egy feljelentés, volt ennek az alapja, egy Raúl Sorbán féle feljelentés, akinek személyes sérelmei voltak Kóssal szemben 40 a magyar világból, és hogy tulajdonképpen őt használták fel erre, vagy hogy is mondjam, az ő, és akkor egyik percről a másikra Kós Károlyt letiltották. A centenárium évében nem lehetett beszélni, miközben az év elején még a Dacia kiadott egy Kós Károly könyvet. Tehát annyira rögtönzés volt a dolog, és annyira kapora jött, hogy úgy mondjam, kellett az akkori hangulatban egy ilyesmi, hogy akkor erről a szerzőről a magyar olvasó lehetőleg ne vegyen tudomást.
Tehát ezt a bizonyos Raúl Sorbán-féle feljelentés megkerülte, vagy megvan ez? Én ezt az információt nem láttam, de láttam olyat más szerzők esetén, inkább olyat láttam, hogy na, most már lehet közölni ezeket a neveket. Ilyet láttam, Kós Károlyt konkrétan nem, de valószínűleg visszakereshető lenne. Amúgy ez a homályosság, ez nem a román cenzúra rendszernek a sajátossága, mert minden cenzúrának a természetével együtt jár. Én megesküdtem volna, ez a balkáni kis szín, ami segíti a munkánkat, de ezt se veszük komolyan, de azért de ebben a dologban, hogy erre koncentrálunk, hogy a homályban kinyomozzuk a normákat, a nagyobb összefüggések nem vesztek el. Mondok két konkrét példát. Tehát Molnár Gusztávnak az Anglia című könyve Magyarországon nem jelenhetett volna meg. Mert hogy egy áthallásos nyelven az abszolút hatalomról és a kollíziós helyzetről szól, most az angol polgári forradalomba elhelyezve, de hát, vagy ugyanez az ázsiai termelési módról azért Magyarországon visszafogottabban beszéltek, mint Pászka Imre, hát gyakorlatilag Bizáncot írja le, vagy ezt a fajta dolgot. Nem beszélve a Téka sorozatról, ahol egymás után jelentek meg azok a román szerzők, akik kedvesek a magyaroknak, tehát Radulescu Motrútól Gusztig így végig lehetne venni ezt a dolgot, ami lehet, hogy a kurzusban. Tehát, hogyha ezt tegyük föl, a Magyarországról átlátja egy korabeli egyetemista, akkor ezt ezekről nem volt vita a cenzorok között, vagy nem ilyen szinten már nem foglalkoztak vele? A kiadás évét mondjad a Molnár Guszti századon sorozat, azt hiszem 79, és a Pászkáé talán 80. Amikor mondom én, nem volt cenzúra. Szerencsénk volt, nem buktunk le, vagy valami, tehát nem került valaki, aki jó, de hát azért a kázus csináljon, de a vezető tanácsok azért működtek, tehát hogy akkor a belső cenzúrának van. Mi voltunk a vezető tanács, nem volt benne cenzor. Tehát a bizonyos CEOMI, a dolgozók tanácsa, erről ugye elég részletesen ír, ez meg volt nálunk is, a szakszervezeti bűbájos kollega, a szerb kollega volt az elnöke, és ő aláírta ezeket a bizonyos kísérő referátumokat a könyvről. Ő is, más is, Domokos is, főszerkesztő, szerkesztő írta ezt meg. De később például, amikor Pezderka elvtárs áldásos tevékenységét elkezdte, neki egy kicsi aláírása volt, ővé volt a 7. De anélkül nem ment nyomdával kézirat, az ő kicsi aláírása nélkül. De azért mondom, hogy ez fontos, mert a könyv ugye úgy mondja, és valószínűleg, hogy sok intézményre ez érvényes is, hogy valamilyen formában újra szervezték a cenzúrát. Én nem emlékszem arra, hogy lett volna. Ugye van erre egy jó példa, majd esetleg kicsit később, ha van rá, elmondhatom, de ez mutatja, az a bizonyos Molnár Gusztinak akkora szabadabb lehetőségei, könyvek, a sorozata is, meg az ő könyve, hogy bizony ezeket nyilván Gézáék megbeszélték, Emma Géza, megbeszélhették ezt a két vezető, de vállalták. De hát beraknak egy ilyen Pezderka elvtárs, tehát hogy ez... De most aztán jött, utána megsegített minket pártunk és kormányunk, és akkor segített egy Pezderka elvtársa 83-tól. Addig nem volt Pezderka elvtárs. Tehát én úgy emlékszem, hogy az utolsó, hogy átcsúszott könyv, az a Moldovai Csángó népművészet volt, amelyet az elvtársak nem olvastak, de sajnálták utólag, tehát értésére adták Domokosnak, hogy hát azért azt jó lett volna. Nos, ha elolvassák, akkor talán kitalálod, hogy mi lett volna a döntés, főleg, hogy akkor már, ezt most már a Király István Szekus dossziét feldolgozó könyvéből tudjuk, mekkora ribillió volt már a titkosszolgálatokban a Csángó kérdés. Tehát ez most nem menjünk ide. Jó, most itt elhangzott ez a titkosszolgálatok, és most mint a fél órája tart a beszélgetés, vagy kicsit több, és az ördög védőügyvédjeként akarok itt veletek kapcsolatban föllépni. Áginak az egyik állítása az a könyvben, hogy se a 77 előtt, se 77 után igazából a Szekunak túl sok köze nem volt a cenzúrához, ő külön végezte a dolgát, míg Gyula egyik beszélgetésünkben azért elhangzott, hogy hát a Szekunak a kiadóba volt embere, hogy akkor ez hogy néz ki? Tehát, hogy a szekuritát és a cenzúra viszonya. Te hogy látod ezt, Ági?
Én úgy láttam, hogy ahogy mondod, hogy párhuzamosan végezték a munkájukat, a Securitate próbált nyomást gyakorolni a helyi cenzorokra, próbált információkat kisajtolni belőlük, ezzel próbált a saját munkáját megkönnyíteni. Tudni akarták, hogy ki mit ír, mit szándékozik publikálni, milyen kéziratok vannak benne a szerkesztőségben, de ezt jelenteniük kellett, ezeket a próbálkozásokat a helyi cenzoroknak jelenteniük kellett a bukaresti főnökeiknek. És aztán a 70-es években voltak valami skandalumok, és aztán nagyon határozottan egy olyan utasítást kaptak, hogy nem, a Securitate-val tárgyalniuk nem szabad. Ez csak is az intézmény csúcsán a vezetők tehetik meg kellett tenniük, mert a Securitate is ellenőrizte az államtitkoknak azt a listát, amit begyűjtött a sajtófőigazgatóság a többi minisztériumtól. Most, ahogy korábban is elhangzott, a Securitate nem a sajtófőigazgatóságon keresztül, hanem a szerkesztőségek, lapgazdák, kulturális intézményekkel direktbe tartotta a kapcsolatot, sőt 71-től miután, mikor megszületett az államtitok törvény, akkor már minden szerkesztőségben lennie kellett egy protokoll felelősnek, aki reagált, amikor a Securitate felkeresésére, és ők a saját agendájuk szerint keresték meg a szerkesztőségeket, és Domokos személyesen tárgyalt a Kriterionnak kirendelt, illetve a Kriteriont, akihez utalták, a Stelian... Hogy volt ez a gyakorlat? Hírünk volt, na de hát, itt két dologról beszélünk. Még azért befejezem, hogy vagy direkt a szerkesztőségtől, hivatalos úton, vagy a beépített embereiktől, illetve még a referenseken keresztül befolyásolhatta a cenzúrának a folyamatát. Szóval nem a cenzor győzte meg, hogy húzzon ki valamit, hanem a külső referenst, vagy a szaklektor győzte meg a SZEKU, hogy írjon elítélő véleményt publikációról. Lehet, de most itt két dologról beszélünk. Egyről, amiről Ágnes nagyon tisztán beszél, Domokosnak és más vezetőnek is, Bodorpáról is biztosan tudom, más közeli főnököm nem volt, akiről ezt tudjam, havi rendszerességgel, vagy majdnem havi rendszerrel látogatóik voltak. Ezek azonban nem utcasarkon álló figyelő emberek voltak, hanem ezredesek, alezredesek, tehát nagyon komoly rangjuk volt, ezek beszélgetések voltak. Tehát nem voltak ezek feljelentések, ezek hangulatjelentések lehettek, és ezt tudom, hogy Domokos kihasználta bizonyos dolgok kérdése. Például arra, amikor engem be akartak szervezni, akkor szólt ennek az ezredesnek, hogy szálljanak le erről a fiatal. Biztos nem lettem fontos, mert leszálltak. De csak azt akarom mondani, hogy ilyen dolgokat is tudott ő rendezni, nyilvánvalóan nem szakmai kérdéseket. Na most, amiről szintén beszél Ágnes, az a másik, hogy a beépített spitzlik, vagy minek nevezzük, informátorok, az egy egészen más dolog volt, arról nem tudtunk, illetve voltak sejtéseink, de ez egy más, de több is volt. Most már tudom a többi, vagy az ilyen titkosszolgálati dossziékat feldolgozó könyvek szerkesztése kapcsán kiderül, hogy az egyik módszer ugye az volt, hogy minden intézményben több ember is kellett, egymással ellenőriztetni őket, és így szorították sakba. Nem ez tehát azért mondom, hogy nem menjünk el ebbe az irányba, de a lényeg az, hogy ami viszont nyilván ezt Ágnesnek el kell higgyen, mert nekem ebben kapcsolatban semmilyen tapasztalatom nincs a cenzúra és a SZEKU viszonya. Ez valószínűleg ez volt, amiről ő beszél. De általánosságban itt is egy cenzúra van. A Securitate szerepe alárendelése a pártnak, és amikor a pártot rendelték alá 80-as években a SZEKU-nak, óriási különbség. Tehát ugye sokáig nem lehetett valakinek megfigyelési dossziét nyitni, vagy a központi bizottság, vagy a megyei párttitkár engedélye nélkül. Na ezt 80-as években már nem prezentálták, nem kellett engedély. És ugye 80-as években van egy nagyon csúnya, szomorú eset megint a Király István könyvében, amikor a Hargita megyei SZEKU főnök nyilvánosan kikezdi a megyei első titkárt, Szász Józsefet, hogy a viszonyt folytatva nem tudom kivel. Persze ilyen viccesen csinálja, a lényeg mi? A SZEKU főnök marad, 100 elvtársat áthelyezi Krassó-Szörény megyébe első titkárnak. Tehát nem marasztalják el, ezek szerint nincs bűn vagy valami, nem tudom.
A nagyobbik baj az, hogy a felesége öngyilkos lesz. De egy másik kérdésnek azt akarom mondani, hogy a 80-as években már nagyon megváltozik a viszony, már nem volt a Szekunak szüksége arra, hogy a cenzorokat befolyásolja, pláne nem a szerzőket így meggyőzni baráti alapon, hanem a párton keresztül intézkedett. És ez látszik az egész 80-as évek dolgán. És te hogyan látod, ez az öncenzúra, vagy a szerkesztőségeken belüli önkontroll, ez a 80-as években hogyan erősödött föl? Mennyire lehet ezt nyomon követni? Mennyire változtak meg a bizalmi viszonyok? Én ezt nem tudom nyomon követni, meg most megmérni, hogy mennyivel lett több vagy kevesebb. Én ebben a könyvben azt bizonygattam, hogy az nem igaz, hogy korábban nem volt. Tulajdonképpen ez egy folytonos jelenség, ez 77 előtt is, 77 után is, miután a sajtófőigazgatóság megszűnt, akkor is jelen volt a rendszerben, és nagyon keményen jelen volt. Ezt nyilván maguk a szerkesztők tudnák elmondani. Szokás azt mondani, hogy sokkal rosszabb volt a 80-as évek cenzúrája, de a 80-as években minden sokkal rosszabb volt. Volt egy óriási differencia, ne haragudjon meg Ágnes, amennyire én a kollégáktól, mert nekem nem volt tapasztalatom a régi cenzúrával, a sajtófőigazgatósággal, hogy a felelősséget vállalták. Tehát ha a pecsét, az a bizonyos Z jóváhagyást megkapta a kézirat, akkor már a szerkesztőséget nem vonták felelősséget. Biztos vannak ellenpéldák, de ez volt a gyakorlat. Utána már az elvtársak egy csoportja nem vállalta a felelősséget azért, amit le se írt. Tehát ez nyilvánvalóan nagyon nagy differencia volt, a teljes bizonytalanság, és hát ez a cél, persze. De én így emlékszem erre vissza. Talán ez még érdemes, vagy időnk még, hogy a cenzúra nem csak abban segített nekünk, hogy az oda nem való dolgokat ne publikáljuk, és hogy ne, hanem abban is segített, hogy mit jelentessünk meg. Ez nekünk egy sajnos elég hosszú listánk van. Az még a kisebbik gond volt, hogy meg lehet figyelni, azt hiszem 85-ben, 86-ban egy évben 8-10 román könyvet adunk ki. Addig is adott ki a Kriterion, ugye folyamatosan fordították, de itt a régi fordításokat ilyen óriási, nem tudom mi, de ez nyilván azért kellett, hogy lássák a fentiek, hogy a cenzor is valamit csinált, tehát ezeket betette nekünk. Akkor volt az a sok bizonyos sorozat, amit mi kedvenc párt aparátcsikunknak, a Dulliának a nevéről neveztünk el, ezek megvoltak a címek, és mi kellett, összeszedjük, vagy megkérjünk valakit, megbízunk valakit, összeszedje a riportokat, az ilyen-olyan írásokat, a szocialista demokráciáról teszem azt. Érdekes, csak egy zárójel a zárójelben, Vajnovszky Kázmér összeállított egy december 1-i kötetet, ugye ez is rajta volt a listán, és úgy emlékszem, hogy 86-87-ben jelent meg, ebben jelent meg először, illetve hosszú idő után a gyulafehérvári határozatok, amely akkor szintén nem publikálható kínos dolgokat tartalmazott. Tehát ezek a dolognak az apró bájos mozzanatai. És akkor persze, amitől én személy szerint nagyon féltem, az anyai nagybátyám kötete lett volna, Ferenczy György nevű híres hírhet Bertolnok, aki teljes mértékben beállt a román liberálisok uszájába, és elég sok baromságot írt össze. Viszont ezt megkaptuk, és át is passzolt a Dávid Gyulának Domokos Géza, na azt akkor majd adjuk ki. Szerencsére egy puskalövés eldördült, és akkor már ezt megúsztuk. Micsoda szerzői tantiemtől estünk el. Igen. Most nem mondom azt, hogy sajnálom, de itt ugye az egész beszélgetés alatt egy kicsit kerülgetjük ezt a dolgot, hogy egy szint a cenzúra szintje, és hogy mennyire érvényes ez az egész társadalomra. Tehát, hogy én a Ágnes könyvét olvasva azért Lőrinc Józsefnek az ambivalens diskurzussal kapcsolatban leírt tanulmányait jutottak eszembe, tehát ugyanez a háromszéki művelődés ügyben, hogy hogyan rendeződnek ezek a dolgok, és hogy úgy éreztem, hogy te tovább léptél itt az informalitással ezen a fajta megközelítésen, ami azt próbálja magyarázni, hogy milyen hosszú távú értékek működnek ebben a dologban, és hogyan is
működik ez a bizonytalan világ, és hogyan találnak egymásra, hogyan kötnek kompromisszumot, és te ezt messze elmélyítetted a kontingencia fogalmával, illetve hát az informalitással. És ugye a kötet után jelent meg Horváth Istvánnak a csíkszeredai disznópajtákról szóló tanulmánya, ami megint arról szól, hogy a rendszer hogyan integrál bizonyos ilyen háztáji, barkácsolási formákat a túlélés tekintetében. És hát mindezek azért azt jelentik, hogy paradox módon a rendszert erősítik. Tehát te hogy látod ezt, mennyire lehetne az általad leírt hatékonyságnövelő informális gyakorlatoknak a engedélyezését, ezt kibővíteni más területekre? Mind a ketten ismerjük Kovács Eszternek a dolgozatát a Gyergyói medence közművelődési életéről a 80-as években, vagy tudjuk azt, hogy ugye már a 90-es évek elején a KAM fölfedezte azt, hogy a 80-as években megerősödtek a kvázi közösségi kapcsolatok. Tehát ebbe a szakirodalmi dologba hogy helyezed el magad, és mit látsz ebben? Hát ezt azért már az informalitás kutatói megírták, úgyhogy ez csak egy példa ezekre az informális esetekre, hogy van egy ilyen ambivalens hatása az informális gyakorlatoknak, hogy míg korrodálhatják a formális rendszert, aláaknázhatják bizonyos pontokon, tulajdonképpen a túlélését is szolgálják. És ilyenek voltak az államszocialista rendszerben ezek a túlélési gyakorlatok, hogy legyen az kultúra, sport, egyéb területeken, a háztáji gazdaság, hogy tulajdonképpen az embereknek a túlélésével, a túlélési esélyeit növelték, az életkedvüket megtartották, és igen, valamennyire azért a rendszernek az élettartamát ez növeli. De részint a források felsorolása egy csomó incsiklandozó fondra mutatott rá, hogy hol, mi van, ilyesmi. Másrészt pedig az, hogy hát nyilván a cenzúra, az írott sajtó és könyv cenzúrájáról beszél, de hát ennek nagyon sok változata volt még a társadalmi életben. Az én kérdésem az, hogy merre tovább kutató? Nem tudom. Azt még nem tudom, hogy a cenzúrát, nem hiszem, hogy a cenzúrát fogom folytani. Lehet megint visszamegyek és olyan kis kiadó történeteket, amit korábban is beszéltünk a Dacia kapcsán. Megírok. Jó, kérdezni szabad. Jó, hát akkor még egyszer köszönöm szépen a beszélgetést. Én is köszönöm szépen. Mi is köszönjük a türelmet.